Blumerer pince az egy családi vállalkozás része. 84-ben kezdtük a szőlőtermesztést, és hát ahhoz, hogy kellő ismeretekkel, azon kívül, amit az iskolában tanultam, rendelkezzek, megpróbáltam kiegészíteni egy néhány külföldi úttal, megnézni, hogy külföldön hogyan csinálják, Ausztriában, Olaszországban, Franciaországban, és mindazokat, amit ott tapasztaltam, a mi körülményeinkhez igazítva, meg az akkori anyagi lehetőségekhez igazítva, megpróbáltunk az akkor divatos, úgymond magyarországi borászattól eltérően más módon, más szemlélettel elkezdeni gazdálkodni. Szerencsénk volt, mert mi a minőség irányába igyekeztünk mindjárt az első pillanattól kezdve, és mire az első szőlőink termőre fordultak, addigra a rendszerváltás közelébe kerültünk, ami hát a rendszer enyhülésével járt, ami azt jelenti, hogy az első borainkat szinte már mindjárt palackozhattuk, mert már lehetővé vált, hogy maszekok is palackozhatnak. És mikor jött a rendszerváltás, akkor jött igazából a lehetőség számunkra. Akkor adtuk el az egri kisebb pincéinket, és jöttünk ide Noszvajra, ahol most vagyunk. Ez egy üresen álló uradalmi pince volt. A folyamatos szőlőtelepítésnek az eredménye, akár volt állami támogatás hozzá, akár nem, de mentünk előre, és hál' Istennek az eltelepített szőlőkből származó borra is megtaláltuk a piacot, és majdnem azt lehet mondani, hogy a piacnak a szívó hatása kényszerített bennünket arra, hogy egyre több szőlőt telepítsünk, mert vásárolni nem akartunk. Tehát idegen szőlővel nem akartunk bajlódni, mert úgy éreztük, hogy a saját megtermelt szőlővel tudjuk a minőségi hátteret biztosítani. A saját telepítésben 100 hektár szőlővel rendelkezünk. Azt hiszem, hogy ez abban a kategóriában, amiben mi dolgozunk, ez a kicsik között, hogy úgy mondjam, nagynak számít. A szőlőink 80%-a kék szőlő, nagyjából 80%-ai 20%-a fehér szőlő, és rendkívül széles borválasztékkal dolgozunk. A legjelentősebb talán az egri bikavér. Nem csak nekünk, az egri borvidéknek is. Lehet, hogy nem ebből adunk el a legtöbbet, de azért próbáljuk ezt előtérbe helyezni, és erre fókuszálni, és ennek a bornak nevet szerezni, vagy ennek a bornak a nevét erősíteni. Van szabályzat, ami előírja, hogy milyen fajtákból, hány fajtából, milyen termésátlagok mellett, milyen szüretelési időponttal, mennyi ideig történő fahordós érleléssel, és fahordós érlelés mellett mennyi ideig történő, esetleg mennyi ideig történő palackos érleléssel kerülhet forgalomba ez a bor. Elég széles a lehetőség, sok fajtát használhatunk a kékszőlők közül. A klasszikus bikavérbe az egri borvidéken minimum 3 szőlőfajtát kell használni hozzá, annak a borából kell házasítani, és kékfrankosnak kell lenni a alapjának. Itt azt jelenti, hogy egy 40% kékfrankosnak kell lenni az összetételben, a többi lehet másfajta. A klasszifikáció során megalkottunk egy bikavér superior kategóriát is, ami hát egy ugye magasabb minőségi bikavért jelentene, ami azt jelenti, hogy lényegesen alacsonyabb termés átlaggal lehet dolgozni ennek a szőlőnek a termelésénél, és már 5 szőlőfajtának a borát kell házasítani. Itt is a kékfrankos a döntő, annak kell lenni a 40%-nak, és még egyéb kikötések is vannak, hogy a Cabernet Franc, Cabernet Sauvignon az összmennyiségnek a 30%-át nem haladhatja meg. Tehát a bikavér superiort nem akarjuk elvinni egy Cabernet típusú bor irányában, hanem valahol legyen egy kicsit az egries jelleg, amit ebben esetben egy kékfrankos, vagy esetleg egy más fajta még, ami belekerül, teszem föl egy Blauburger, egy Pinot Noir, vagy valami, ezek hoznak, adnak. Itt az érleltséget azt hosszabb időre kell érteni, hosszabb ideig kell a fahordos érlelés után palacban is érlelni, és utána kell a bizottság elővinni, és ha ez megfelel, akkor megkapja a superior minősítést. Nagyon fontos dolog, hogy mikor ezt a bort piacra kerülésre alkalmasnak találjuk, akkor
A hegybíró a borból mintát vesz, beadjuk a hegyközségi tanács borszakértők bizottságához, ahol vakon megkóstolják, és ha alkalmasnak találják arra, hogy bikavér legyen, akkor megkapja a forgalomzati engedélyt. Megemlíteném a legalapvetőbb borunkat, mondjuk egy küvét, amely Bertram névre hallgat, egy egri küvé. Talán azt mondhatnám, hogy valamivel alatta van minőségben, mint a bikavérünk, viszont nagyon jó árérték arányú. Ez több áruházi láncban meg lehet találni, szépen is megy, szépen is fogy. Hozzá kell tenni azt, hogy azért nálunk szándék szerint meg ki vannak jelölve azok a dűlők, azok a szőlőterületek, ahonnan nagy minőségű borokat fogjuk szüretelni, vagy nagy minőségű boroknak fogunk szőlőt szüretelni, és úgy terheljük, ha a szándékunkhoz nem járul hozzá a természet, tehát nem támogat bennünket, akkor az a nagy minőséget, az a nevet viselő bor abban az évben esetleg nem jelenik meg, sőt nem jelenik meg, hanem azt a bort, ami arról a nagy termőhelyről is képződött, azt visszaléptetjük egy alacsonyabb kategóriába. Tehát bekerülhet egy bikavérbe, vagy bekerülhet a bikavérnek szánt területről származó szőlő mondjuk egy Bertram küvébe. És előfordulhat, hogy van a névjárat, hogy bikavért nem készítünk egyáltalán, 1 litert sem, hanem egy egri küvéként kerül a vörösborunk forgalomba, más évben pedig nincs egri küvé, mert olyan kiváló, olyan hatalmas évjárat volt, hogy minden csepp alkalmas arra, hogy nagy borokat készítsünk belőle. A boraink nagy részét belföldön értékesítjük, ezt tartjuk a legfontosabb piacnak, döntően nagykereskedőkön keresztül, és jelentős részét a gasztronómiába, áruházláncokban is jelen vagyunk, bizonyos borokkal, nem a teljes választékkal. Ha azt nézzük, hogy mit tudunk mi eladni külföldön, az a 20% miből tevődik össze, hát most azt mondhatnám, hogy ennek a külföldre eladott bornak a nagy része az vörösbor. Igazából én fehérbort nagyon keveset tudok eladni, és a vörösborban korábban egy kicsit azt kellett mondanom, hogy az alacsonyabb árfekvésű borok jelentették igazában az értékesítést, de azért most már az utóbbi 1-2 évben előfordul az, hogy egészen komoly árubort is tudunk értékesíteni. Igaz, hogy nem nagy mennyiségben, de nagyon figyelemre méltó. A palackozás után a borokat pihentetjük, olyan nem fordul elő, hogy a palackozó gépsorról egyenesen a vevőhöz megy, hanem hosszabb, rövid időt a palack fektetve pihen, érik a bor benne. Könnyedebb borok 2-3 hónapot várnak, a nagy komoly borok, amelyek 1,5-2 éves ászokhordós érlelés után esetleg még 1-2-3, esetleg 4 évet is palacban töltenek, és úgy kerülnek a piacra. Ebből következik az, hogy nagyon nagy palacszámot fektetünk, pihentetünk, érnek benne a borok, de ezzel tudjuk elérni azt, hogy egy kiegyensúlyozott minőséget tudunk biztosítani. Hát a szőlőtermesztésünk az a 100 hektár, amit most művelünk, amellett vannak üres területeink, amelyek a váltásra szolgálnak, ha egyszerűen egy áttelepítésről szó van, egy ültetvény kiöregszik, akkor legyen helyette pihent terület, ahova fogunk új szőlőfajtát ültetni. És mindig figyeljük azt, hogy a piac hogyan reagál, mi a piacnak az igénye. Van Cabernet Sauvignonunk, van Cabernet Francunk, van Merlotunk, van dűlőszelektált, dűlő neveket viselő borunk, igazán nagy borunk, amelyet, hát úgy mondjam, a pincének a zászlósborának tekintünk. Ez a mi esetünkben a Vili Papa névre hallgat, ez egy barik érlelésű bor, olyan szándékkal, hogy ez mindig a pincének a presztízsbora legyen, és hát nem véletlenül ezt a nevet viseli, az unokák adták rólam, ők nevezték el, mert hát úgy gondolták, meg én is így gondolom, hogy egy ilyen név alatt akármilyen bor ne kerüljön ki a piacra. Merem nyugodtan mondani, hogy azok borok közé tartozik Magyarországon, hogyha nagy borokról beszélnek, akkor biztos, hogy megemlítésre kerül ez a bor is. Nekünk nemzetközi versenyeken, hazai versenyeken az ilyen név alatt kikerült borok különböző évjáratai jelentették a legnagyobb sikert. Persze nem csak ezek, hanem időre megméretjük a többi bort is.
akár fehéret, akár vöröset, mert szükségünk van egy bizonyos kontrollra, hogy mi érezzük azt, hogy nem csak mi gondoljuk, hogy szép borokat készítünk, jó úton járunk, hanem szeretnénk egy hozzáértőktől egy visszaigazolást kapni. Nagyon fontosnak tartjuk azt, hogy ne csak beszéljünk arról, hogy a mi borunk ilyen meg olyan, hanem tudjuk is bizonyítani azt, hogy igen, ez nemzetközi szinten is megállja a helyét, és nyugodtan, ha jön egy vevő, egy kereskedő, akkor a szemébe merjünk nézni, és rá tudjuk mondani, hogy kérem, ez a bor, ezt az árat, amit mi akarunk ezért a borért kapni, ezt megéri. A megfelelő szőlőtermesztési háttérhez technológiai, jól felszerelt borászatra van szükség, ezért mindent megteszünk annak érdekében, hogy azokat a berendezéseket, azokat a gépeket beszerezzük, amelyek a mai kor színvonalának megfelelően, vagy a tudomány állásának megfelelően hozzájárulnak ahhoz, hogy magas szinten tudjuk a borászatot is művelni. Azt mondhatom, hogy olyan technikai háttérrel rendelkezünk, amelyet, ha így letennénk a világ, tehát azt mondanám, ugye együtt kompletten, hogyha a pincét, a borokat, azt, hogy még a borkészítés eszközei, milyen technológiával dolgozunk, letennénk a világ bármelyik nagy borvidékére, nem kéne szégyent vallani. Sokan megfordulnak nálunk, külföldiek, szakemberek, borászok, és amikor meglátják, hogy hát hogy is van felszerelve a pincénk, mivel dolgozunk, akkor csak csodálkoznak, és mondják, hogy hát náluk sem rendelkezik minden pince ezekkel a berendezésekkel. Mi viszont nagyon fontosnak tartjuk, hogy azt, amit a tudomány, azt, amit a technológia fejlődése a borászat szolgálatába állított a világba, és annak hasznát vehetjük, azt megpróbáljuk mi is igénybe venni, és mi is hasznosítani. Hozzátartozik a pincéhez egy elég komoly vendéglátás, elég komoly idegenforgalmat bonyolítunk, amelyet a családi gazdaságunk egyik résztvevője bonyolít, egyébként a lányom is a veje. Kicsit a fehérekről is kell beszélnem. Abban is készítünk különböző típusú, kicsit könnyedebb fehérbort, ami beletartozik a királylányka, ami nem éppenséggel ilyen szuper reduktív, hanem egy reduktív típusú, tehát inox tartályban, koracéltartályban éli az életét, még palackban nem kerül, elég hamar történik a palackozása. Ezen kívül nagyon fontosnak találjuk az utóbbi időben, 2 éve az egri borvidéken szintén egy ilyen közös márkaként megalkotott, szabályzattal ellátott bort, az egri csillagot, amelyet most próbálunk a vevőkkel megismertetni, nem csak mi, hanem a borvidék, tehát eljutatni a fogyasztókhoz, bemutatókon megmutatni, és hát esetleg egy kicsit egyéb marketing eszközökkel is a vevők közelébe vinni, hogy felhívni a figyelmüket, hogy van ilyen bor. Ez egy küvé, és ezt mi a bikavérpárjának szántuk. Ez egy fehér küvé, és a lényeg az volt, hogy az egri borvidék sokszínűségét, ami a domborzat, a klímában, a talajban rejlik, a sok fajtával különbözőképpen használjuk ki. Ezt egy jó házasítással, egy jó küvével megpróbáljuk összehozni, és egy nagyon szép, nagyon kellemes, nagyon, hát most azt mondhatnám, egy kiváló élményt nyújtó fehérborrát tudjuk összehozni. Ennél is az a lényeg, hogy a fajták azok az egri borvidéken található fajtákból és engedélyezett fajtákból készüljenek, de 50%-a Kárpát-medencében már régen honosnak ítélt fajtákból kell, hogy álljon, és a másik 50%-át lehet felhasználni a világfajtákból hozzá. Amikor úgy éreztük, hogy ilyen szabályozásokra szükség van az egri borvidéken, mint a bikavér esetében, vagy éppen most az egri csillag esetében, akkor megpróbáltuk a külföldi példákat figyelembe venni, és azt mondani, hogy egy kisebb borvidéket, most én a világról beszélek, egy kisebb borvidéket az emelhet ki a többi közül, hogyha az eredetvédettséget biztosítjuk a bornak, akkor tudjuk a borvidék, a termőhely adottságait egy borba igazából bevinni,
és megkülönböztetni más borvidékek, a világ más boraitól. Ezért azok a borászok, akik érdekeltek ezeknek a boroknak a előállításában, de nyugodtan mondhatom, hogy nem csak a borászatok, hanem a szőlőtermesztők is, azok közös összefogással, akarattal alakítottak olyan bizottságot, amely ezeket a szabályokat megalkotta. Nem csak az egyénen keresztül az egyes hegyközségeknek, a hegyközségi tanácsnak el kellett fogadni, és most ott tartunk, hogy ezeket a szabályzatokat a brüsszeli adminisztráción keresztül is kötelesek vagyunk betartani. Viszont ez bizonyos védelmet fog biztosítani a boraink számára, remélhetőleg lehetővé teszi, hogy ez a borvidék sokáig fennmaradjon. Természetesen az eredetvédett borok mellett a pincéknek mindig lesznek olyan egyéniségei, olyan különlegességei, amiből kisebb tételek készülnek, amelyeket különös figyelemmel és éppenséggel nem is nagy piacnak szánnak, de igazán hozzáértőknek, az igazán ínyenceknek szánják. Ezek esetleg dűlős borok dűlő elnevezéssel, vagy esetleg bizonyos tételek válogatásából állnak, amikor is azt mondjuk, egy olyan gyönyörű évjárat és egy olyan gyönyörű bor született, vagy esetleg hordókban némely korú vagy típusú, tehát fából készült hordóban olyan bor született, hogy az érdemes kiemelni a többi közül, és egy megkülönböztetett elnevezéssel, mondjuk a mi esetünkben esetleg egy válogatás címszó alatt forgalomba hozni. Így nálunk is van bizonyos értelemben ilyen kis szekció, vagy nem is tudom minek nevezzem. Van a kékfrankosból, Cabernet Francból, Cabernet Sauvignonból, Syrahból, és hát mellette vannak a tekenőháti Merlot, a tekenőháti Pinot Noir, de nyugodtan említhetném a fehér borok között egy chardonnay batonást, egy chardonnay barikot. És azért nem feledkeznék meg egy nagyon fontos kategóriája, ami a pincénknél van, mi édesborokat is készítünk. Édesborokat készítünk fehérből is, vörösből is. Fehérborból egy muskotájunk van, amely hát nagyon szép piaci sikereket ér el. A vörösborunk közül pedig van egy tréfli névre nevezett borunk, ami eredetileg kóserbornak készült. Hát ez az elképzelés nem jött be, és valamit csinálni kellett ezzel a vörösborral, ezzel az édes vörösborral, ami azért nagyban különbözik a Magyarországon egyébként forgalmazott édes vörösboroktól. Tehát filozófiailag, az elképzelés tekintetében, borminőség tekintetében, minden tekintetben. Ezt valahol a saját piacunkon forgalomba kellett hozni. Egy barátom azt mondta, tehát hogyha te ehhez hozzányúlsz, akkor ez már tréfli. Én akkor azt mondtam, na látod, ezt a nevet fogom használni. Ezt az elképzelést nagyon gyorsan tett is követte, és elkezdtük a piacra vinni Magyarországon, és most azt mondhatnám, hogy hihetetlen karriert futott be. Azóta már újabb évjáratokat készítettünk, és azt mondhatnám, már folyamatosan készítjük azzal a stílussal azt az édes vörösbort, amit annak idején kóserborként szerettünk volna eladni. És meg kell mondani, hogy az édes muskotájunkkal, ami egy édesbortól megint eléggé különbözik, mert ott is egészen más a filozófia. Elsősorban azoknak merem mondani, vagy ajánlani, vagy azok is fogyasztják, akik azért nem rendszeres borivók, akik útban vannak a borivás felé, mondjuk fiatalok, akik igazából most ismerkednek a borral. Túl nagy terveket, gigantikus terveket nem szövünk, mert úgy érzik, hogy a pince működik. Lehetne itten glancolni kívülről, tehát olyan, hogy ha megjelenik az ember, kívülről is mutassa azt, ami belül van, de én azt mondom, hogy elsősorban az a fontos, hogy bent mi van, meg kint a szőlőben mi van, és nem szükséges egy csodapalotát, egy csodaborászatot mondjuk kint megjeleníteni. Vannak terveink természetesen, és igyekszünk a fejlesztésekben olyan irányba menni, ami a minőséget tovább javíthatja, biztonságossá teheti,
minél kisebb legyen a rizikó, és hát majd lassan, ahogy a pénztárca engedi, majd kisebb álmokat szövegetünk tovább. Nem állunk meg a szőlőtelepítéssel, tovább telepítünk, már kezdünk kivágni korábban telepített szőlőt. Hozzáteszem, ez a 100 hektár, ez mind saját telepítés, mind a mi elképzelésünk szerint, ez mind alacsony művelés, mind alacsony terhelés. Szóval a nagy minőség előtársa alkalmas szőlő, és hát a finomítás megy most. Időközben vásároltunk egy kis szeszfőzdét, és hát igaz, hogy nem a pince neve alatt, csak részben az én nevem alatt, de egy Kft. Működtetésében működik a kis hagyományos, kistüstű berendezésekkel ellátott, de korszerűsített főzde, amiben készítünk szőlő alapanyagból, szőlő törkölyből, borseprőből, párlatokat, pálinkákat, de megpróbálkoztunk a brandy készítéssel is, nem sikertelenül. Ausztriában, a desztillátán érmet nyertünk vele, Gyulán aranyérmet nyertünk a brandingkel. Tehát egy ilyen kis oldalágazás, szívesen belevágnék, és valószínűleg bele is fogunk vágni mi is egy szőlőmag feldolgozásba. Úgy érzem, hogy azt a lehetőséget, amit a tudomány felfedezett a szőlőmagokban, azokat az élettani kedvező hatásokat, azok a kihasználásához nekünk is lépnünk kellene, és lépünk is, tehát szaglászunk a témában, és próbáljuk összeállítani, hogy ebből legyen majd valami. A pince fejlődését nagyban segítette az, amikor 95-ben az év bortermelői címet elnyertem. A Magyar Borakadémia és a 7 borvirág rendje közösen adományozta még annak idején, és sikerült ezt elsőként az egri borvidéken elnyerni. Ez nagyon sokat segített továbbiakban, úgy a piac nyerésben, mint abban, hogy hitet kapjunk, hogy az, amit csinálunk, az jó, az elismerésre érdemes, és hát ennek szellemében dolgoztunk tovább, és vigyáztunk arra, hogy azt a díjat, azt a megítélt díjat, azt azért ne sározzuk be, tartsuk a pince színvonalát, a boraink minőségét. Ennek eredménye lett az, hogy 2011-ben viszont az év pincészete díjat nyertük el. Addig, amíg az év bortermelő díj az egy embernek a munkáját díjazta, a borásznak a munkáját, addig a 2011-esben az év pincészete díj odaítélése, amit szintén a Borakadémia adományoz minden évben egy embernek, vagy egy pincészetnek Magyarországon, ezt a díjat már egy kollektívának ítélik oda. Hát ez mondjuk ebben az esetben meg is állja, hogy mondjam, a helyét, mert azért azóta nagyot nőttünk, és azért többen dolgozunk már a pincében, a szőlőben, a bor körül. Tehát itt most már azért egy kis csapatmunkáról van szó, és jó eső érzés volt, amikor azt láttuk visszaigazolva, hogy az év bortermelői 95-ös díjtól 2011-ig nem hiába telt el, hanem a boraink színvonala most is ott van, vagy ott volt, oda került az ország élvonalába. Az a munka, amit mi végezünk, amit a pincébe, hát, vagy az egész gazdaság felépítése kapcsán végzünk, az, hát hogy mondjam, jó út, nem érdemes letérni róla, tovább kell vinni, és megpróbáljuk tovább is vinni.